A program a Kulturális és Innovációs Minisztérium támogatásával jött létre. Az idei eseményre 64 fő regisztrációját fogadta el az iparkamara. A címtől eltérően nem csak könyvelők vesznek részt ezen a rendezvényen, hanem szakképző intézmények, képviselői is, cégvezetők, akik duális partnereink. És ezt azért tartom fontosnak, mert egy szoros együttműködéssel lehet csak eredményeket elérni ezen a területen. A rendezvény során 4 területet érintünk. Az első és legfontosabb szerintem, amivel az egész képzés kezdődik, az a duális képzőhelyé válás folyamata, ennek fogalma, mik a lépései, mik a jogszabályi háttere. Érintjük a képzéssel kapcsolatos jogokat és kötelezettségeket, kicsit kibontjuk magát a szakképzési munkaszerződést, és talán a negyedik rész, amit a legjobban mindenki vár, az a képzés finanszírozása. Szakítottunk az elmúlt évek tradícióival, és idén egy olyan kedves duális képzőhely partnerünket kértem fel a finanszírozási kérdés bemutatására, aki egyben könyvelő is, és ezt azért tartottam jobbnak és fontosnak, mert ő a képzés mindkét oldalán áll. Sára Judit könyvelő elmondta, a duális képzéshez tartozó törvények, jogszabályok folyamatosan változnak, problémák merülhetnek fel ezzel kapcsolatban. Ez egy szerintem egy nagyon fontos szakmai rendezvény, mert a duális képzés szerintem a mai napig még néhány része eléggé homályos, és szerintem nem csak a cégeknek, a tulajdonosainak, ügyvezetőinek, hanem ugye igazából a könyvelők, akik nagyrészt ezzel foglalkoznak, szerintem nekik is vannak még ezen a területen homályos dolgok, és ugye, ahogy folyamatosan változik a törvény és a feltételek, ugye nagyon gyorsan kell reagálni, és én azt gondolom, hogy ez a nap egy olyan szakmai nap lesz, amikor tényleg olyan szakemberek beszélgetnek majd egymással, mert a végén én tervezek egy ilyen kötetlen szakmai fórumot, ahol a valós problémákra, a gyakorlati problémákra fogunk majd fókuszálni, és remélhetőleg megtalálni a válaszokat közösen. Leginkább az elszámolással, a finanszírozással kapcsolatosan, de én azt gondolom, hogy már az elejétől kezdve, akár a nyilvántartásba vétellel, kamarai nyilvántartásba vétellel kezdve a szakképzési munkaszerződés megkötés, tehát én minden területet, és itt a kamarai kollégák is minden területet fognak érinteni szerintem, tehát problémák mindenhol felmerülhetnek, és még nem említeném a krétának a gondjait, ugye, mint adminisztrációs felületet, ahol számtalanszor szembe jönnek még megoldandó feladatok és problémák. A könyvelő előadásában a nappali tagozatban résztvevő képzéséről, valamint a munkavállalók szakmai oktatásáról számolt be.